Sziasztok! Én Feltöltő Magyar Videó vagyok, köszönöm, hogy megnézitek a videómat. Mindenkit várok nagyon sok szeretettel a videómban, ugye. Először is meg fogom mutatni, hogy kell letölteni a TeamSpeak 3-at gépre, PC-re. Kaptok leírásban ilyen letöltő linket, és ki is vágom. És rámegyünk erre az oldalra, Download TeamSpeak, és ki fog adni egy oldalt, és amilyennek van a szerverem, vagyis amivel telepítve van, milyen operációs rendszerrel, mondjuk az enyém Windows-al van akinek Max OS 2-vel, avval van telepítve, meg Linux-al, meg van még minden Freedom. A Freedomhoz, hogyha elmondom, akkor a Mac-ot kell letölteni. Rákattintunk, hogy Windows client, akinek más, ugye az másra kattint. De nekem ugye Windows van, meg sok embernek Windows van, de ez nem baj. Minden jó, a Linux is, mindegy, ebben nem megyek bele. Jaeger, elfogadom, submit. Rákattintunk. Itt nem kell semmi, vagy akinek kell valami játék, az ide befelmehet. No thanks, don't load. És kapunk egy ilyen oldalt, itt mindenki ki szokott lépni, thank you for loading, és kilép. Nem. Rákattintunk erre a kis extra. Nekem már nem kell letölteni, mert le van. Hát én kiméksézem, meg ezt is, és belelépünk ahol letöltöttük. Elkezditek majd futtatni, és egy ilyet fogtok kapni. Így be fog tölteni, hogy 100 per next. Jaeger. Next. Én már tovább nem megyek, mert nekem nem van töltve, csak next. Ennyi. Igen. Én ugye kilépek, de nektek nem kell. Hát, hol van már? Mindegy, meg fogjátok kapni az ikonját. Nem is, én ebbe raktam, azt hiszem, Downloads-ba. Mindegy. Igen, egy ilyen lesz, ugye ezt megfuttatjátok, és mondom, hogy mi lesz. Ebből ki lehet nyugodtan lépni. Megnyitjuk a TeamSpeak-et. És connect. Így bírtok felcsatlakozni a szerrel. Töltő Magyar Videó. De itt olyan szerverre csatlakoztok fel, ahova csak akartok. Megmutatom, hogyha nincs izén szerver adressetek, ide IP-t is szoktak, mondjuk 91.180, valami, mindig valami hülyeséget kitaláltok, vagy adnak, felmentek, vagy connections, és server list. Igen. Kiegészítő, megész szerver, TeamSpeak, minden nádudvari, minden szerver van itt. Annyi szerver van, hogy hú, atya jó ég. Itt mondjuk 512 a férőhely, és már 23-an fenn vannak, de van, ahol 1000 volt, vagy nem tudom, sok. Hát így ennyibe kerülne a feltöltés, hát jó 4 perceske az egész, hogyha jól megcsináljátok. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. Több videóval is készülni fogok. Írjátok le YouTube-os csatornámra, hogy mit akartok. Én meg fogom csinálni, de közben ugye én majd sorsolni fogok játékokat, hogyha egyre több lesz a feliratkozó, akkor nagyon sok játék lesz, és mini streames játék. Tényleg, na most megköszönöm még egyszer, hogy megnéztetek.